A Demokratikus Koalíció komáromi szervezete április 4-i sajtótájékoztatón az alábbi kérdésekkel fordult a városvezetése felé. Megszűnik-e a szülészetnőgyógyászat a Selly János kórházban? Megszűnnek-e az aktív ágyak a belgyógyászaton, a sebészeten és a gyermekgyógyászaton? Gondoltak-e arra, hogy az Orbán kormány benzinárai miatt családtagok nem lesznek képesek meglátogatni beteg hozzátartozóikat? Egyetértenek-e azzal, hogy emiatt a gyógyulásuk is hosszabb ideig tarthatnak? Hogyan lehetséges, hogy Pápán, Csornán, Kalocsán jóval fontosabb az emberek egészsége, mint Komáromban? Ahol erős a fideszes vezető, ott nem annyira szűkmarkú az állam? Hogyan fognak új befektetőt találni az ipari parkba, ha az ellátás jóval kedvezőbb lesz Tatabányán és Győrben? Hol van a város pénze, ha Komárom iparűzési adóbevétele 1,7 milliárd forint, a hasonló méretű Mohácsé pedig csak 700 millió forint, és most már nincsen pénz a komáromi kórház támogatására? 2010-ig futotta a kórház támogatására, most már nem? Amennyiben ez egy mintaprojekt, miért nem mernek kiállni a város lakossága elé és egy lakossági fórumot tartani? Ne mintaprojektezzenek, ne ellenségképeket gyártsanak, hanem álljanak elénk a válaszokkal. Köszönöm szépen!